A kisbabák, akiket szoptattak, jobban esznek, többet alszanak. Szoptatás közben érzékelések sorozata zajlik, amik mind fejlesztik az agyat és az idegrendszert. Minden alkalommal, amikor egy anya szoptat, minden egyes érzékelés, látás, érintés, tapintás fejlesztik az agyat. Ahogy az anyatej táplálja a testet, úgy ezek az érzékelések hatnak az idegrendszerre. Azt gondolom, hogy a szoptatás 10%-a szól az anyatejről, 90 pedig az érzelmi, szociális és idegrendszer fejlődésről. Igen, az anyatejjel táplált babáknak magasabb az IQ-juk, de ez az érzelmi és szociális intelligencia a szoptatással van összefüggésben. A kisbabák, akiket szoptattak, jobban esznek, többet alszanak. Szoptatás közben érzékelések sorozata zajlik, amik mind fejlesztik az agyat és az idegrendszert. Minden alkalommal, amikor egy anya szoptat, minden egyes érzékelés, látás, érintés, tapintás fejlesztik az agyat. Ahogy az anyatej táplálja a testet, úgy ezek az érzékelések hatnak az idegrendszerre. Azt gondolom, hogy a szoptatás 10%-a szól az anyatejről, 90%-a pedig az érzelmi, szociális és idegrendszer fejlődésről. Igen, az anyatejjel táplált babáknak magasabb az IQ-juk, de ez az érzelmi és szociális intelligencia a szoptatással van összefüggésben. A kisbabák, akiket szoptattak, jobban esznek, többet alszanak. Szoptatás közben érzékelések sorozata zajlik, amik mind fejlesztik az agyat és az idegrendszert. Minden alkalommal, amikor egy anya szoptat, minden egyes érzékelés, látás, érintés, tapintás fejlesztik az agyat. Ahogy az anyatej táplálja a testet, úgy ezek az érzékelések hatnak az idegrendszerre. Azt gondolom, hogy a szoptatás 10%-a szól az anyatejről, 90%-a pedig az érzelmi, szociális és idegrendszer fejlődésről. Igen, az anyatejjel táplált babáknak magasabb az IQ-juk, de ez az érzelmi és szociális intelligencia a szoptatással van összefüggésben. A kisbabák, akiket szoptattak, jobban esznek, többet alszanak. Szoptatás közben érzékelések sorozata zajlik, amik mind fejlesztik az agyat és az idegrendszert. Minden alkalommal, amikor egy anya szoptat, minden egyes érzékelés, látás, érintés, tapintás fejlesztik az agyat. Ahogy az anyatej táplálja a testet, úgy ezek az érzékelések hatnak az idegrendszerre. Azt gondolom, hogy a szoptatás 10%-a szól az anyatejről, 90%-a pedig az érzelmi, szociális és idegrendszer fejlődésről. Igen, az anyatejjel táplált babáknak magasabb az IQ-juk, de ez az érzelmi és szociális intelligencia a szoptatással van összefüggésben.